Hello, itt vagyunk a Váci út 33-ban Budapesten, az a V33-as üzlet háznak a tetején tisztítunk, 97 napelemet, a másik oldalt is lesz még több mint 100. Úgyhogy itt vagyunk, mi a jellemző, nézzük meg. Az, hogy az alacsony dőlésszögű telepítésnek a panelek alján megrakódó szennyeződés végig egy 5 centis sávban végig húzódik. Lefogja a teljesítményt ilyen nagyszámú panel esetén. Valamint vannak madárürülékek, és van egy általános szennyeződés réteg, ami meghúzódik. Úgyhogy, ha neked is ilyen ipari rendszered van, akkor kérj tőlünk árajánlatot, azonnal válaszolunk, kijövünk hatékonyan és gyorsan, dolgozunk, mikrokarcolódás, mentesen tisztítunk, ioncserélt vízzel. Hajrá, Szolákné!